Tolnai Kulturális Központ hirdetett rajzpályázatot az 1848-as, 49-es forradalom és szabadságharc emlékére. Óvodások és alsó tagozatos iskolások vehettek részt a versenyen. Régi kort is szerettem volna így lerajzolni, hogy mi történt így régen, hogy így nem egy rajzot csináltam, vagy például lerajzoltam Petőfi Sándort, vagy ilyesmit, hanem hogy így ugye lerajzoltam a csatornájelenetet, meg egy ilyet, tehát hogy ez így ilyen kétjelenetes rajz. Igazából témabeli megkötés nem volt, úgy dolgozhatták fel a szabadságharc és forradalom témáját a gyerekek, ahogy a kedvük tartott, amit ők fontosnak tartanak ebben a történelmi eseményben. A Kulturális Központ a pályázataival rendszeresen részt vesz a városi programokban, rendezvényekben. A szervező elmondta, mi a célja ennek a rajzpályázatnak. A gyerekekkel is próbáljuk feldolgozni ezt az ilyen történelmi eseményeket, illetve ápolni a történelmi hagyományainkat és a kultúrát. Az indulók rajzoláshoz és festéshez használatos eszközöket nyerhettek, amikkel további alkotásokat készíthetnek majd a jövőben. Elsősorban ilyen rajzpályázatok kapcsán próbálunk olyan ajándékokat összeállítani, amivel segíteni tudjuk a későbbi művészeti kibontakozásukat, tehát rajzoláshoz és festéshez használható eszközöket kapnak elsősorban, mellette egy kis édességet. Az eseményt követően még több programmal várja a Magház a gyermekeket és a szülőket is egyaránt. Márciusban lesznek még programjaink. Kovács András Péter humorista fog a Duma Színház keretében előadást tartani március 31-én. Áprilisban pedig szintén a gyerekek számára fogunk írni versmondó versenyt a Költészet napja alkalmából. Az elkövetkező előadások és pályázatok is a Tolnai Kulturális Központban kerülnek megrendezésre.